Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 48 óra, milyen energiákat, milyen eseményeket, vagy egyáltalán miről szeretnének beszélni a lapok. 1-es csoport, 2-es csoport, kérlek választhatok, és lássunk is hozzá. Ha nem elég az idő a választáshoz, akkor állítsd meg kérlek a videót, és akkor, ha már eldöntötted, akkor folytasd. Tehát a kérdésünk az, hogy akik ezt az 1-es csoportot választották, számukra, vagy nekik mi az, amit érdemes tudni, milyen energiák jöhetnek, mi az, amire jó lenne, ha figyelnének, vagy mi történik az életükben, bármi is az, amit fontosnak tartanak elmondani nekünk, azt kérjük szépen most a következő 2 napra. Hát, ahogy elnézem, elég fontos időszak következik. 2 nagy arkánum, 3 udvari kártya, nem is gyönge energiákkal állunk szemben, vagy találkozunk a következő 2 napban. Először ugye kijött a művészet, a 14-es nagy arkánum, ami a másik tarópaklikban a kiegyenlítődés vagy a mértékletesség lapja. Aztán kijött a korongok királynője, aki a többiben az érmék királynőjét nevezik. Aztán kijött a 7-es nagy arkánumként a diadalszekér, a kardok hercegnője és a botok hercege. Ez a 2 nap, ami az 1-es csoportot választók előtt áll, arról szól, hogy beindulnak a dolgok. A korongok királynője az anyagi síknak a megvalósulásáról beszél, tehát nagy valószínűséggel ebben a csoportot választók esetén fizikai valóságukban történnek meg események, beindulások, kiegyenlítődések. Na most ez a kiegyenlítődés, azt is jelenti, amikor a fizikai valóságban, hogy például egy olyan tartozás vissza érkezik, aminek most jött el az ideje, függetlenül attól, hogy várod-e még vagy sem, számon tartottad-e vagy sem. Lehet, hogy ez egy kifizetődés, egy olyan kifizetődés, ami vagy viszonzás, amikor te valamikor életednek egy jóval korábbi szakaszában akár tettél valakinek valamit, és nem azért, mert hogy fizetséget vártál volna érte, hanem csak úgy, és most ennek a visszaadására kerülhet sor, azért, mert éppen te egy olyan helyzetbe kerülsz, ahol így tudnak rajta segíteni. A kardok hercegnőjével azt mutatják nekem, hogy nem biztos, hogy te képes leszel ennek az elfogadására. Lehetséges, hogy ez a visszafizetődés vagy kifizetődés, te mondjuk nem is emlékszel már rá, hogy azzal vagy valaki mással te tettél volna valamikor valami jót, és ezért mondjuk a jó érzésedet, az igazságérzésedet ez mondjuk esetleg sérteni, de arról szólnak a lapok, hogy nincs erről egyáltalán szó, hogyha valami ilyen váratlan, pozitív dolog érkezik az életedbe, és azt te
az agyaddal, az elméddel úgy gondolod, hogy az, hát nem is tudod, hogy jónak értékeld, de vagy elfogad, de akkor arról beszélnek itt nekem ezek a kártyák, hogy igen, mert az valamiféle visszaáramoltatás az égiek részéről, és ez a sors. Tehát érdekes, mert a diadalszekér, ez a diadalszekérnek itt a közepében egyrészt ez korong is lehet, másrészt pedig, ahogy az előbb ránéztem, az a sorskeréknek, a szerencsekeréknek a szimbólumát mutatja számomra. Tehát, amit hogy mondtam, hogy most egy olyan visszafizetődés, tehát a sorsnak a jutalmát kaphatod meg az élettől, bármilyen szinten. A botok hercegével itt azt is jelölik, hogy elég meglepő, hirtelen következik ez be, nagy meglepetés lesz a számodra, és mint mondtam, nem is tudod, hogy elmerd-e fogadni, vagy sem. Itt nem annyira szerencsejátékra gondolok, és nem is annyira olyan pénzbeli kifizetésre, hanem sokkal inkább valamilyen, hát tényleg ilyen jó szolgálati szívesség, vagy valamilyen érzelem visszaáramoltatására gondolok én, amire most éppen neked szükséged van. Nem az anyagiaknak a bővülését érzékelem ebből, vagy az anyagi szűkösséget, sokkal inkább ilyen érzelmi támogatást érzek. És ez érzelmi támogatás az is az anyagi világunkhoz tartozik, ahogy a képességeknek a megnyilvánulása is. Az érzelmek is, a képességeknek a megnyilvánulása is. A botok hercegével a tűz és a szenvedélynek a megnyilvánulása is. Tehát itt ezekben bármelyik fajta lehetséges, sokkal inkább mondom, mint hogy pénz vagy anyagiakra utalnának ezek a lapok. Hát most ebből ezt látom, vagy ezt érzékelem. Köszönöm, hogyha itt voltál és megnézted. Köszönöm, hogyha lájkolsz, vagy megosztod a videót, esetleg a véleményedet is, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. És megnézzük, hogy a második csoportot választók számára milyen energiákról beszélnek a lapok. Mi az, amit a kettes csoportot választók tudjanak? Lássuk a következő 2 napban, mit tudhatnak ők, meg mi történik a kettes csoportot választóknál. Kijött a kardok 4-es, a halál, a botok 10-es, botok 7-es és az érmék 8-as lapja, és amikor raktam ki, akkor az jött már menet közben, hogy ti, akik ezt a csoportot választottátok, lehetséges, hogy már egy ideje egy ilyen megrekedt, stagnáló állapotban vagytok, és a halál lapja azt mutatja, hogy ez az állapot, ez megindul, változásnak indul, valamit sikerül végre lezárni, a botok 10-esével letenni terheket, amit eddig ti cipeltetek. És nem is biztos, hogy önszántatokból,
lehet, hogy rátok pakolták, de az is lehet, hogy ti magatok vettétek vagy fel ezeket a terheket, és azért tudjátok lerakni ezt a terhet, mert bennetek valami nagy átalakulás zajlik éppen. Tehát itt a kardok négyese nem csak azt jelenti, hogy a stagnáló állapotot, hanem a pihenést, a gyógyulási időszakot is jelenti, amelynek egyik következő fázisa a nagy mély átalakulás. És olyan felismerések ezáltal, amelyből rájöhettek például arra, hogy melyik az a teher, amit nektek már nem kell cipelni, és lerakjátok. Amire figyelmeztetnek itt a botok hetesével a lapok, meg az érmék nyolcasával, hogy a gondolati szinten óvatosságra int titeket az agyatok, az elmétek, de nekem meg ezt mondják a lapok, hogy bízzatok az új megérzésetekben, bízzatok az új énetekben, akivá így a halál újjászületést követően váltok, mert tudja, hogy mit kell lerakni, tudja, hogy mi az, amitől már ideje megszabadulni, és ne védekezzetek az ellen, hogy mi lesz, ha én ezt most lerakom, és már ezentúl nem én csinálom. Nagyon sok munkát és energiát tettetek már eddig is bele. Itt az ideje, hogy ezt már ne ebbe, ne erre fókuszálva tegyétek, hanem valami saját magatoknak a fejlesztésére fordítsátok, a belsőtöknek a fejlesztésére fordítsátok. És lehetségesnek tartom azt is, hogy ez ilyen belső munkához kapcsolódó, amit itt a botok hetesével még jelenthet, hogy ez a munka, amit beletettetek, ez önmunkához kapcsolódik, és a botok tízesével akár az elengedésre is utalást kaphatunk, hogy valahogy rájöttök arra a pici dologra, ami megakadályozott benneteket az elengedésben, vagy megakadályozott benneteket abban, hogy őszinték merjetek lenni magatokkal. Ugyanis a legnehezebb probléma az elengedésben az, hogy félünk valóban őszinték lenni magunkkal. Nagyon sok esetben ezért nem merünk, és olyan félelmeket kreálunk, így, hogy attól félünk, hogyha megengedünk egy érzést magunknak, akkor abból valami de nagy katasztrófa lesz. De lehetséges, hogy most ebben történik ilyen nagy változás, hogy ráébredtek arra, hogy elérkeztetek arra a ponthoz, amitől már sokkal rosszabb nem jöhet, tehát nincs mitől félni. És ez a nincs többé mitől félnem mozzanat elégséges ahhoz, hogy ez a halál újjászületés állapot bekövetkezzen, és azt tudjátok mondani, hogy jó, hát akkor ezt a terhet lerakom. És akik ezt a csoportot választották, náluk ennek látok nagy esélyét most ebben a 2 napban, hogy ilyen ráeszmélés, ilyen feleszmélés történik az életetekben. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, ha megírjátok, hogy ha történik ilyesmi nálatok, vagy mi az, amit gondoltok, és köszönöm, ha lájkoltok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!